Sziasztok, Oriflame Bea vagyok, ez pedig itt a Bea Oriflame, itt az idő egy kis csomagbontásra. Még mielőtt belevágnék, 2 dolgot szeretnék megosztani. Csodálatos 14-es katalógus, ingyenes regisztrációval, ami azt jelenti, hogy 0 forintért regisztrálhatsz, 0 forint befizetése után már is megvehetsz magadnak mindent, amit 20%-kal olcsóbban szeretnél, plusz elkezdhetjük a közös munkát a 3 hetes jutalék kifizetésed miatt. És ami még egy szuper extra jó hír, Novage Brilliance termékcsalád 14 napos termékígérettel, szép, egyenletes bőrfelszín, halványítja a pigmentációt. Amikor megkérdezik tőled, hogy mi van veled, beteg vagy, na, erre ad neked megoldást a Novage Brilliance. Írj rám privát üzenetben, Facebookon, Instán, egyeztessünk részleteket, és van lehetőséged arra, hogy most teszteld ezt a terméket. Írj nekem, beszéljünk róla. És akkor vágjunk bele a csomagbontásba, nézzük az első csomagot. Mi az, ami benne van, és wow! Novage Brilliance. Lehet, hogy ez pont a te mintacsomagod? Nem tudom. Írj nekem üzenetet, és kiderül. És Signature férfinői parfüm. Wow! Szintén figyeljétek majd a Facebook-Instagram oldalamat. És egy hiper-szuper testápoló, amivel most az Oriflame biztosítja nekünk az ingyenes szállítást. Ez volt az első csomag. Nézzük, mi van a második csomagban. Ó, olala, mondhatnám. Illatminta, illatminta, illatminta. Hát kérem szépen, nagy dolgok vannak ám itt készülőbe. Szuper remek testápoló szintén. Nézzük ezt a harmadik csomagot, ez egy pici csomag lesz. És nézzük, mit rejt a picike csomag. Az icipici csomag 4 darab Wanderlust szempilla spirált rejt, ami egyrészt Valás szempilla spirál, ez az egyik különlegessége. A másik különlegessége pedig tudod mi? Az, hogy én ezt a 4 szempilla spirált a munkám után ajándékba pluszként kaptam a Oriflame-től a 3 hetes jutalékomon felül. Azért, mert ilyen csodálatos embereknek tudok segíteni ahhoz, hogy pénzt keressenek, mint te. Úgyhogy vedd elő azt az Instát és Facebookot, és küld nekem a privát üzenetet. Kezdjük el a közös munkát, vágjunk bele az Oriflame-es üzletedbe, és hajrá, legyen neked is több jutalékod, és sok-sok ajándékod. És nézzük közben a 4. csomagot. A katalógus bemutatónál említettem, hogy sajnos a postás fiú a videó felvétele előttig nem ért oda, na most, vagy nem ért ide, bocsánat, na most megérkezett, meghozta a folyékony szappan utánpótlásomat. Imádom. Megérkezett a csodálatos Wellness by Oriflame Protein Blend porom, hisz más dolgok is vannak ám itt készülőbe, amit még most nem árultam el, úgyhogy mindenféleképp Facebook, Instagram, TikTok, és mondom majd a titkot, és nem bízzuk ezt sem a véletlenre, 3 darab selfie lámpát rendeltem, hisz nekem ez a munkám része, az online jelenlét része, és most brutális akcióban tudtam ezeket megvásárolni. A kedvenc testápolóból pedig soha nem elég, megérkezett az új katalógus, megérkezett egy csodálatos Norhien katalógus is, és a Divine Exclusive parfüm volt az egyik olyan termék, amit 2199 forintért, mint top klubos üzlettárs tudtam választani.
Valószínű hibáztam, mert úgy látom, hogy egy darab Divine parfümöm érkezett, holott 2 szerettem volna. Lehet, hogy ezt kedd reggel 6 órakor egy kicsit elrontottam. Meg fogom nézni a számlát, és úgyis látjátok, hogyha jelentkezek a részletekkel, nincs más dolgod, mint dobj nekem egy privát üzenetet, és teszteljük együtt. Imádom ezt a termékcsaládot, biztos vagyok benne, hogy a te problémáidra is itt van a kezemben a megoldás. Legyen nagyon szép napod, ha pedig tetszett a videóm, dobj kérlek rá egy lájkot. Legyen nagyon szép napod, szia! Sziasztok!